képesek lennénk láthatóvá tenni az energiát, a víz sodró lendületét, a szél ellenállhatatlan erejét, a nap melegét, a föld mélyén, vagy a legkisebb részecskékben rejlő erőt, egy csodálatos világ tárulna a szemünk elé. Évezredekig tartott, amíg megtanultuk, hogy lehetünk képesek ezeket a láthatatlan energiákat összegyűjteni, átalakítani, és olyan formába önteni, mely kényelmesebbé teszi otthonunkat, fénnyel tölti meg utcáinkat, egyszerűbbé varázsolja életünket. Ezért gondoskodunk arról, hogy ne csak lássuk, érezzük is. Az energia körbevesz. MVM. Közös energiánk, közös sikerünk.